Na, sziasztok, üdv a stúdióban! Kijöttem be vagy gyönyörű Bozótosba, mert itt nem zörög a szomszéd, illetve nincs járműforgalom, illetve zaj. És szeretném megmutatni elsősorban az építőmérnök, illetve a lakatos, szerkezetlakatos barátaimnak, rokonoknak, hogy milyen épületet tervezek ide, hogy tudják úgymond validálni a terveket. Na, tehát az előző videóhoz képest egy kicsit annyiban változott a felállás, hogy mivel úgyis 6-os szálanyagot lehet venni, ez a szabványméret, ezért gyakorlatilag ezek az oldalak itt, ami a teteje lesz, gyakorlatilag a szelemennek, megpróbálom kijelölni. Ezeket 6 méteres szálból fogom csinálni, és így marad elől is egy kis túllógása a tetőnek, illetve hátul is, nem rajzolom végig. Ez itt a műhely hátulja, ez az eleje, és így kevésbé csap a falra az eső, illetve ereszt tudok felszerelni és az esővizet összegyűjteni. Az eleje a 6 méteres oldal, az végig szeretném, hogy nyitott legyen, ezért a két sarkán egy 100x100x3-as oszlopot ásnék be, magasságára majd visszatérek. Hátul viszont, mivel nem kell, hogy végig nyitott legyen az egész, 40x40x3-as oszlopokat használnék, összesen 4 darabot. Közte egy áthidaló, egy szintén 40x40x3-as, és arra feküdnének fel a szelemenek. Így az egésznek az alapterülete maga a belső térnek 30 négyzetméter lenne, a tetőnek a felülete pedig szűk 36 négyzetméter. A hóterhelés alapján úgy jön ki, hogy kb. 180 kg per négyzetméterrel kell számolni, legalábbis az AI szerint. Sajnos a méretezés mindent nagyjából az AI-ba bepromptolva csináltam meg, ezért van szüksége az emberi ellenőrzésre. Tehát magyarul ezt a 36 négyzetméteren a 180 kg-ot, 36x180 kg-ot kell elbírni a tetőnek. Nézzük oldalnézetből a tervezett műhelyet, vagy szerszámos kunyhót. A mélysége 5 méter, pontalapokra szeretném helyezni az oszlopokat, illetve pontalapokba az oszlopokat. A hátsó oszlopok 2 méter magasak, az előlevő oszlopok pedig 2,5 méteresek. Ugye elől mondtam, hogy csak 2 darab oszlop lenne a két sarkán, ezek a 100x100x3-asok, és itt az áthidalás pedig egy rácsos tartóval oldanám meg, aminek a magassága 60 cm, a rácsos tartó konkrétumaira majd visszatérek. Elő lenne egy 60 centis túllógása a tetőnek, illetve hátul egy durván 25 centis túllógása. Maga az áthidalt távolság, az áthidalónak a hossza a két megtámasztás között 5,1 méter, és egy 0,75-ös, 75 centis kereszt merevítőt heggesztenék be a szelemennek az aljára, ami ki van feszítve köracéllal vagy négyszögacéllal a két hátsó megtámasztásba egy-egy könyökhöz. Ennek is a részleteit majd később dolgozom ki. És így a terhelhetősége, megint csak a mesterséges intelligencia szerint 2 tonna fölött van szelemenenként teljes hosszában, illetve pontszerű középen ért terhelésnél pedig bő 1 tonna konkrét értékek a rajzon. Az álló magasság az így 1,80 lenne, tehát még én is az 1,71 magasságommal biztonságosan tudnék bent közlekedni, hogy ne fejeljem le. És akkor íme a bejárat fölött levő 60 cm magas rácsos tartónak a részlete. Tehát a távolság az alsó és a felső külső szélek között 60 cm. Az összekötő elemek 20x20x2 mm-es zárt szelvények, az alsó és a felső pedig alapesetben 40x40x3 mm-es zárt szelvény, mint könnyen elérhető általános anyag. És a magasság ugye az 60 cm, a tartóknak W szerkezetben szintén 60 centis alapra helyezném. Tehát, ha ezt kinagyítom, ami itt van alul, az jön ki, hogy a csúcsszög az 53 fok lesz, oldalról pedig egy 63 fokos szög lesz. Lehet, hogy működne a 45 fok is, azért választottam azt, hogy egy kicsit hegyesebb legyen, hogy könnyebb legyen a sarokvarratokat heggeszteni a szélén, illetve azért nem érnek össze szintén a rácsos tartó elemei, hogy 2-2, illetve egy-egy sarokvarratot kelljen heggeszteni a 20x20-asokon. Amennyiben kevésnek ítéljük ezt a terhelhetőséget, ami, bocsánat,
ami megtámasztott esetén, ha meg van támasztva, már pedig meg lesz a rácsos tartó, akkor a max vonalbeli összteher ugye ott van, hogy majdnem 4 tonna, 3,5 közel 4 tonna. Ha még ez kevésnek tűnne, elvileg határon van, tehát a hóteherrel együtt is elbírja a tetőt, akkor a felső öv bővíthető 40x80x3-asra, és ez esetben gyakorlatilag duplázódik a terhelhetősége, 6 tonnát bírna el elméletileg a rácsos tartó a két oszlopon. Valószínűleg, hogy ilyenkor már az oszlopok maguk hamarabb kifordulnának oldalirányba, vagy az alapozás nem bírná el, tehát ez szerintem túl erősnek hangzik, de szintén várom a véleményeket a szakemberektől. Na, hát tehát nagyjából ennyi a terv a műhellyel kapcsolatban. A lugasnak a kidolgozása még folyamatban van. Ott is az lenne a cél, hogy két darab 6x6-os terület csatlakozzon egymáshoz, köztük ugyanez az alsórudas, megtámasztott áthidalások, és azok között pedig a szelemenekkel megegyező méretű 6 méteres áthidalások keresztirányba, szintén méterenként vagy másfél méterenként, és mindennek a tetején pedig síkháló, betonvas síkháló, és erre futtatni fel a futónövényeket. Várom a hozzászólásokat.